Gluténmentes márványos kevert sütemény, 250 g gluténmentes liszt, 200 g cukor, 1 csipet só, 12 g sütőpor, 12 g vaníliás cukor, összekeverjük. Adunk hozzá 300 ml laktózmentes tejet, 60 g laktózmentes jogurtot, 15 g olívaolajat, ezt összekeverjük csomómentesre. Majd a masszánkat 2 egyforma részre osztjuk, az egyik tálba teszünk 20 g holland kakaóport, csomómentesre keverjük, a másik adagba 20 g vaníliás pudingot keverünk, szintén jól elkeverjük csomómentesre, majd fogunk egy kenyérsütőformát, sütőpapírral kibéleljük, és külön-külön egy-egy kanállal belekanalazzuk a masszánkat, míg meg nem telik a sütőformánk. Én tettem bele egy kis örvényeket is, hogy szép legyen a külleme, és 170 fokon hőlékkeverésesen 40 perc alatt készre sütöttem. Hagyjuk teljesen kihűlni, és ha ez megvan, akkor nincs más hátra, csak fel kell szeletelni. Nagyon puha, nagyon finom, és van olyan jó, mint az igazi kalács. Jó étvágyat hozzá!